Lose yourself to dance. Lose yourself to dance. Lose yourself to dance. Lose yourself to dance. Guitar. Lose yourself to dance. Lose yourself to dance. Eleinte féltem az egész programtól, hogy milyen lesz, hogy befogadtok-e, vagy valami, és olyan könnyű volt, tehát így fél óra után már olyan volt, mintha régóta itt lennék, és annyira jó érzés volt. Én nem tudtam erről semmit, és először azt gondoltam, hogy hát majd nem igazán jövünk ki, nem tudunk velük beszélgetni, és ahhoz képest tényleg teljesen pozitívan csalódtam az egész, mert tök jól kijövünk velük, meg minden, tehát egyáltalán nem adott, amire számítottam. Ez annyira sok szeretet van bennük, és tényleg ez a feltétlen szeretet, ami azért megdöbbentő az emberek számára. Tehát nagyon sokan szerintem ezt nem tudnák így tehát nem az, hogy hová tenni, hanem elképzelni, hogy egy fiatal ember, tehát egy fiatal lány, vagy ennyi feltétlen szeretet legyen. Attól féltem, hogy olyan kitöréseik lesznek, de azt tudtam, hogy valahogy aranyosak, meg hogy nincsenek meg bennük ezek az emberi gonoszságok. Azt hittem, hogy így nehezen kezelhetőek lesznek, és hogyha most nem tudtam volna betegek, vagyis hát úgymond betegek, akkor nem is vettem volna észre. Például a Bogi, az Orsi, így ők ketten nagyon aranyosak, amikor így megismerkedtünk, így rögtön beszélgetésbe egyelettünk, és jóba lettünk. Mi így hárman a fiúkkal, a Petivel, meg Jocival összeverkodtunk nagyon a Fecóval, hát őt nagyon bírjuk. Fecó, csomót beszélünk, a telefonon is hívott már kétszer engem, így külön. Akkor is elbeszéltünk, hogy mi újság, hogy vagy, hol voltál, ilyenek. Jó érzés azért, nem igazán kötődött még senki így hozzám, hogy azért, hiszen ugye egy hónapban csak egyszer találkoztunk, és abból is mindig találkoztam a Fecóval, mert valamikor hiányzott ő, valamikor én hiányoztam, és mégis, hogy így azért emlékszik rám még így is, mert így beszélni akar velem, meg ilyenek. Körbejártuk a 8. keretet, az is elég érdekes volt, igen. Ez tetszett. Még annó emlékszel, hogy a Teleki téren voltunk, igen. És én ott laktam, és nem is tudtam, hogy ott zsinagóga van, meg ilyesmi, úgyhogy tényleg én is meglepődtem, mert mondta is a nő, hogy sokan nem tudják, és tényleg sokan nem tudták, meg hát én sem tudtam. Meg te se pedig ott laktál. Igen. Aha. Talán kicsit tudom látni hogy a világot, ahogy ők is. Hát egy teljesen idegen számára először inkább azt mondanám, hogy próbálj meg nyitni feléjük, mert nem ők lesznek azok szerintem, akik először nyitni fognak egy idegennek. Tehát mindenképpen nekünk kéne először megközelíteni őket, és hogy megvárni azt, hogy ők beengedjenek az ő szférájukba végül is. És hogyha beengedtek a szférájukba, azután ők is teljesen nyitnak felénk, szóval már teljesen lehet velük beszélgetni mindenről tényleg. Van egy sztereotípia az emberekben, hogy ők milyenek is, és egyáltalán nem, tehát mindenről lehet velük beszélgetni, és annyira édesek, nagyon imádom őket, tényleg egyszerűen. Abszolút nem olyanok, mint ahogy az ember gondolná, tehát szerintem nagyon jó, ezt folytatni kéne, máshol is szerintem. Nem csak a mi iskolánkban, hogy itt tényleg ez terjedjen. Szerintem szuper.